A kissé borús és szeles időjárás ellenére sok árus jelent meg a vásáron, de nem volt hiány szórakoztató és gasztronómiai tartalmakban sem. A vásár színfoltja a mezőgazdasági bemutató volt, amelyen a Prosperitáti Alapítvány pályázatai nyert mezőgépeket és kapcsolható eszközöket tekintették meg az érdeklődők. Apci István magyar kanizsai termelő két, összesen 960 ezer dinár értékű kapcsolható eszközt állított ki. Nagy segítség nekem, mert ennélkül nem tudtam volna lenni, mert mindent úgy kellett volna fizetnem a munkálatokat, és akkor én ezt nagyon szépen megköszönöm a magyar államnak. A vásártérre látogatott Mennyhárt Attila, a szabadkai magyar főkonzulátus vezető konzulja, és Juhász Bálint, a Prosperitáti Alapítvány ügyvezetője is, akik Fejsztámmer Róbert polgármester társaságában beszélgettek a nyertes termelőkkel. A magyar kormány támogatása jó kezekbe került, állapította meg a vezető konzul. Itt nagyon jól látszik, hogy azért nagyon sokan vannak, akik itt nem akarnak elmenni innen, hanem itt szeretnének boldogulni. Ezért pályáztak, és ezért használják most az általuk megnyert pályázaton vásárolt különböző eszközöket. Az emberek dolgozni akarnak, élni szeretnének. A magyar állam ehhez próbál nekik segítséget nyújtani. A Prosperitáti első három körében a magyar kanizsai községben 798 sikeres pályázat valósult meg, amelyek összértéke 511 millió dinár. A kis és közepes termelőknek jutott ez a támogatás, és olyan emberek kaptak támogatást, akik a támogatás nélkül új gépeket nem tudtak volna venni, és ami külön értéke a programnak, hogy semmilyen politikai vagy egyéb hovatartozás nem határozta meg a nyertes-nem nyertes kilétét, tehát egy átlátható, jól működő rendszer alapján, pályázat alapján került kiosztásra a támogatás. A felújított vásártéren a helyi közösség nagyszerű munkát végzett. Itt még hozzájárul a rendezvény színvonalához, hozzájárulnak azok a termelők, akik nyertek a Prosperitáti pályázatain. Ez csak azt mutatja, hogy az életképes közösségünk mégiscsak úgy gondolja, hogy van itt falun is, van itt a saját közösségünkben is még lehetőség. Magyar Kanizsa helyi közössége legközelebb június 23-án, majd október 22-én szervez vásárt. A tematikus tartalmak közül a jövőben az első vásár mindig a mezőgazdaságra épül, a nyári a szórakoztató könnyed tartalmakra, az októberin pedig az őszi és téli tematikájú tartalmakra helyezik majd a hangsúlyt.